És elérkeztünk a Német Kupa első fordulójához. A célunk természetesen megnyerni a Német Kupát, és ezáltal kvalifikálni magunkat egy nemesebb tornára. További FC24 karriermód tartalmakért kövess engem nyugodtan, hogy ne maradj le az friss videókról. Jó szórakozást! Call me Mr. Machiavelli. I make them disappear just like Harry Houdini. Even me lyrically so insane now. So